Kocsikitok. Rebi. Köszönjél, videó. Szia! Üzenjél valamit a Dórának. Szia, Dóra! Dóra, most vagyunk a bobon. Olyan szép ez a bob természet! Nem jó bobon menni, Dóra! Bálint, majd húzd be a féket a tereg végén. Fölérjük a Bálintot, figyelj. Bálint, itt vagyunk a nyomodban! Kapjuk el a Bálint! Itt vagyunk, Bálint! Így vagy nagyon, Bálint. Szia! Ne, neked megyünk! A Bálintnak megyünk, ha itt vagyunk. Szia, Bálint! Neked megyünk! Kapjuk el! Kapjuk el, Bálintot! Mindig a másik irányba kell dőlni. Így vagy, Bálint. Így volt az anya. Kapjuk el a Bálintot! Itt vagyunk a nyomodban! És nyertünk! Jó, így vagy. Ez nagyon jó volt. Hopp. Nagyon közel voltunk hozzá. Ennyi volt, hogy